Kedves nézők, egy újabb kétkerekes csapásmérő, egy Mini John Cooper Works 211 lóerő, 1.6 kompresszor, ugye van ebből egy alap eskivitel, na ez egy kicsit csúnyább annál, mert jobban föl van húzva. Jobb hangja is van. Jobb hangja is van, dupla kipufogója van. Én nagyon félek, hogy egy erős idő lesz, félek, hogy megcsapod vele az Astra idejét is, és ez egy kicsit egyébként idegesít. Mondjuk ha tegyük hozzá, az Astra nem állt volna le háromszor, akkor lehet, hogy nehéz lenne versenyezni vele. Én azt gondolom, hogy biztos, hogy jó idő lesz. Nagyon-nagyon jó a mini futóműve, legalábbis utcán úgy tűnt, hogy nagyon jó. Talán a rövidebb tengelytáv miatt lesz egy kicsit olyan hátsókerekes érzés vele, de nagyon erős, jó átételezősű a váltója. Én azt gondolom, hogy ide ideális lesz a Hungaroringre. Majd kíváncsi leszek tényleg az időre. Én azt gondolom, hogy az első kerekesek között nagyon az elejében lesz valahol. Bizonyára a kétkerékhajtásúaknak jót tesz a napsütés, így ez az autó nagyon-nagyon komoly időt fog menni. Mi megyünk forgatni, ő pedig megy öltözni. legjobb idő? 2:29.79 a legjobb kétkerekes idő eddig, úgy vettem észre, úgyhogy, de hát azért azt látok is innen kívülről, hogy most, hogy száraz a földet, végre elemedben vagy. Igen, hát ez egy nagyon komoly autó, tehát üzenem a BMW Magyarországnak, hogy szívesen járnék egy ilyen kocsival, akár hosszabb távon is. Borzasztó kezes, nagyon szépen úszik a hátulja, nagyon könnyű, nagyon kis mozdulatokkal lehet ellenkormányozni, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó sztori, és hát ugye
bemelegítő kör minden nélkül. Egy kanyarban van, ahol szerintem más fokozattal fordulnék alapvetően, és hát bomba. Slicketre.